Szerinted mennyit érhet egy billentyűsapka? 200 forint? 500 forint? 2000? 5000? Mit szólsz, ha azt mondom, hogy 20 000? Megmutatom, hogyan kereshetsz pénzt olyan billentyűzet sapkákkal, amiket otthon készítesz, rendkívül kevés idő és munkabefektetéssel, nagyon olcsón. A videó végén pedig megmutatom azt is, hogy hol tudod beszerezni az alapanyagokat, és mindemellett, ha feliratkozol a levlistára, akkor exkluzív videóban azt is megtudhatod, hogy hogyan kell egyedi kikepeket készíteni. Antal Janni vagyok, már több mint 4 évtizede programozok számítógépeket, szoftverfejlesztő diplomát szereztem, és emellett elektronikai műszerész végzettségem is van, így aztán nem csak programozom, hanem most már építem is a hardvereket. Most például billentyűzet hardvereket építek. Hiszed vagy sem, elég sokan keresnek pénzt egyedi billentyűzetek készítésével, de ami talán egy picit ritkább az az, hogy valaki csak és kizárólag kikepeket, azaz billentyűsapkákat készít, ráadásul epoxi műgyantából öntve. Hogy ez miért érdekes, azt mindjárt elmondom röviden, és meg is mutatom egy picit hosszabban. Ezek a billentyűsapkák ugyanis egy darabos kitben készülnek, egyedi darabok, időnként művészi kivitelűek, és nagyon sokan keresik, külföldön többnyire. Nyereség? Hát, az nagyon súlyos. Például nagyjából egy 500 forintból készült billentyűsapkát el tudsz passzolni úgy 15-20 000 forintért. Ha nem hiszel nekem, tarts velem ebben a videóban, és megmutatom neked, hogy tényleg így van-e, vagy sem. És nem kell művésznek sem lenned, egy tök jó 3D modell, vagy egy kreatív ötlet, egy jó öntőforma, és már csinálhatod is sorozatban a billentyűsapkákat, és adhatod el nagyon durva haszonnal. A legjobb, hogy nem igényel napi 8 órai munkát, mindössze pár órás elfoglaltságot, egy picit gondolkodni kell előtte, egy picit kreatívnak kell lenni, és már megy is az egész. És ne felejtsd, a videó végén megmutatom a forrásokat. Na, mutatom, hogy miket találtam, és mennyibe kerül. Ahogyan a videó elején is mondtam, nem kell hozzá művésznek lenned, hiszen hogyha fogsz egy egyszerű 3D formát, és ráilleszted egy billentyű sapkának a 3D modelljére, akkor egy gyantás nyomtatóval már is kinyomtathatod. És már is megvan. Sőt, hogyha fehérből nyomtatod, akkor utána némi festékkel, némi maszkolással ki is tudod festeni. Viszonylag kevés munka van vele. De nem feltétlenül kell abszolút művésznek lenned, hiszen látod, még egy ilyen billentyűsapkát is el lehet adni 7600 forintért egy darabot. És ez egy egység széles MX kapcsolókhoz tökéletesen működő műgyanta billentyű. Ezt elő lehet állítani 3D nyomtatóval is, de hogyha készítesz egy öntőformát, akkor tulajdonképpen bármilyen epoxi műgyantából, sőt, akár poliuretán műgyantából is előállíthatod. Természetesen, ha van benned némi művészi véna, és szeretnél művészi értékű billentyűsapkákat készíteni, akkor erre is van lehetőséged, amint látod. Ezeknek az ára is eléggé durva, ez például 9600 forintnak megfelelő amerikai dollárért árulják, és garantálom neked, hogy ebből jó sokat eladott már az illető. Egészen biztos vagyok benne, hogy nagyon-nagyon sokat. Hogyha tovább nézegetjük, például az Etsin, ehhez abszolút nem kell művésznek lenned, hiszen egy ilyen öntőformát, hogyha elkészítesz szilikonból, akkor ezt simán létre tudod hozni. Átlátszó műgyantából egyszerűen 3D nyomtatóval kinyomtatod, pöttyintesz rá 2 szemet meg egy szájat, és már készen is van a kézzel készült billentyűsapka 8262 forintért. És hogyha kétségeid vannak, hogy ez elmegy, akkor mutatom, 434 darab reviewja van az illetőnek, termékreview, ami azt jelenti, hogy ennyit már biztosan eladott. És nézd, 10.327 forintról van leárazva. De számoljunk csak 8200 forinttal, 434-jel, 8200 forint, szorozva 434-jel, az testvérek között is 3,5 millió forintos bizniszről beszélgetünk. Tehát nem levegőbe beszélek, amint látod, ez 3,5 milliós üzlet, ez itt. És hogyha mondjuk még tovább megyünk, és nem is átlátszót vásárolsz, hanem mondjuk
fehéret, és utána feketével lefested a bárány fejét meg a szemét, akkor ezt már 9945 forintért tudod eladni darabját, de akár csinálhatsz ilyen művészi billentyűsapkákat is. Ezt ugyan nem fogom tudni neked megmutatni egyelőre, nem vagyok akkora művész, hogy ilyen billentyűsapkákat készítsek, de ezeket sem bonyolult elkészíteni. Ha van egy jó 3D nyomtató alapod, van egy tök jó kis mini modelled, akkor ezt egy rezin nyomtatóval kiválóan ki lehet nyomtatni, szépen kifested, az öntőformába beleöntöd a műgyantát, ezt a tetejét ráilleszted, és már meg is van. De mutatok egy még jobbat, ami ráadásul még amiatt is hasznos, hogy újra felhasználsz olyan dolgokat, amelyet mások kidobnak. Például az elektronikai hulladék igen nagy problémát okoz manapság, ha viszont te felhasználod és készítesz belőlük billentyűsapkákat, mint amilyen ez is, nézd csak, egy 6 darabból álló 1 U széles, tehát ez itt az 1 U széles, 6 darabból álló kombót el lehet adni 57 000 forintért. 57 000-ért. És mutatom, többféle is van. Látod? Tehát ez egy darab billentyű. És nem egy nagy ördöngösség, hiszen igazából csak annyit kell tenned, hogy kivágsz egy pontosan akkora darab nyomtatott áramkört, valamilyen hulladék nyomtatott áramkörből, ami belefér egy billentyűsapkába, és már öntheted is a billentyűsapkákat. Ehhez végképp nem kell művésznek lenned. És ezt megteheted piros, sárga, lila, fekete, zöld, kék, bármilyen színű nyomtatott áramkörből. Egészen biztos vagyok benne, hogyha valakinek megpróbálsz eladni mondjuk egy ilyet, akkor az igencsak elájul tőle. De nézzük is meg, itt van egy Spacebar, az 34 000 forint. 34 000 forint egy Space billentyű sapka. Egy ilyen. Megéri? És hogyha szeretnéd tudni, hogy mi kell hozzá, akkor javaslom, hogy nézz szét a Novia Kft. Weboldalán. Én itt kifejezetten kinéztem néhány kristálytiszta műgyantát. Egyébként én is az ő vásárlójuk vagyok, én is vásároltam náluk műgyantát. Ők általában Smooth On márka névre hallgató amerikai műgyantát árulják. Mutatom is, ez a Clistar Clear 202. Két fontos információ van, amit a műgyantákról tudni kell. Az az úgynevezett pot life, azaz, hogy ha összekeverted a két komponest, akkor meddig tarthatod a keverőedényben. Ez esetben ez 9 percet jelent, és van a cure time, ami azt jelenti, hogy mennyi idő alatt szilárdul meg. Ez 90 percet jelent, tehát 1,5 óra múlva készen van a billentyűsapkád. 9 perc alatt, ha összekevered és kiöntöd, szerintem azt pikpak meg lehet oldani. De hogyha biztonsági játékos vagy, akkor természetesen választhatsz egy olyat is, például ezt a 200-as típust, ahol a pot life az 20 perc, a cure time pedig 16 óra. Szerintem ez is tökre megéri. És csak hogy értsd, hogy miről van szó, mutatom, hogy körülbelül mennyit lehet ezzel keresni. Hogyha megnézzük ezt a 9 perc per 1,5 óra műgyantát, a 86 dekagrammos, tehát nem 1 kilós, 860 grammos készletet, ha megvásárolod, annak az ára 26.620 forint. Számoljunk ezzel, jó? Tehát 26.620 forint, és hogyha 1,5 dekás darabokat, tehát mondjuk 15 grammos darabokat készítesz, számoljunk akkor ezzel, 860 elosztva 15-tel, 57. Veszteséggel együtt számoljunk 55 darab billentyűvel. Hogyha 55 darab billentyűt elkészítesz, akkor elköltöttél 26.620 forintot. Nézzük meg, hogy mennyibe kerül egy darab. Tehát 26.620, 55-tel ha elosztom, 484 forint. Tehát billentyű sapkánként az anyagköltséged 500 forint. És hogyha mondjuk ezt a PCB-s változatot veszed alapul, akkor nyugodtan számolhatsz úgy, hogy a PCB-ket meg tudod szerezni ingyen. Bármikor, bárkinek lehet nem működő elektronikai eszköze, amiből egy ilyen nyomtatott áramköri darabot simán ki lehet vágni. Nem kell hozzá nagy tudomány, igazából kell hozzá egy lombfűrész, és már mehetsz is végig, vagy egy kézi gravírozóba befogott
kis fűrésztárcsa, és már is kivághatod a megfelelő méretű nyomtatott áramkört, mehet bele az öntőformába, és kész a billentyű. Oké, ez a billentyű, ez nem másfél dekás, nem 15 grammos, hanem ez 6,25-ször ugyanannyi, de akkor is, hogyha kiszámolod, akkor is óriási a haszon rajta. Tehát, hogyha a Space billentyűt számolod, 484-et megszorzom 6,5-lel, mert ugye 6,5 egység hosszú, akkor 3000 forintnyi műgyanta van rajta. Mennyiért tudod eladni? 35 000-ért. Megéri? Szerintem igen, 10-szeres áron el tudod adni. Szóval javaslom, hogy keresd meg őket, és ráadásul a Novia Kft-nél nem csak műgyantát lehet kapni, hanem szilikon öntőgyantákat is, és tökéletes szilikongumikat lehet kapni. Ezt is tőlük vásároltam, nekik van ez is, nagyon jó szilikon műgyantájuk van, öntőformákat tökéletesen ki lehet alakítani velük. Érdemes őket telefonon fölhívni, nagyon segítőkészek, rendkívül sokat segítenek, elmondják, hogy melyik mire való, és tökéletes megoldást adnak a kezedbe. Nem fogod elrontani, garantáltan, hogy elkezdesz dolgozni. Nézz szét ezen a weboldalon, nem vagyok velük semmilyen szerződésben, tehát nekem abból hasznom nincs, hogyha innen vásárolsz, és ha máshonnan vásárolsz, az is tökéletes. Én őket azért szeretem, mert nagyon értenek hozzá, és nagyon segítőkészek. Nagyon kedves úriemberek dolgoznak ott, akik mindenben a segítségedre vannak, ha bármilyen kérdésed van. Itt a telefonszám, bármikor föl lehet őket hívni. Remélem, hogy egy picit elgondolkodtál ezen az ötleten. Ez egy elég jó üzleti ötlet lehet, hogyha szeretnél pénzt csinálni 3D nyomtatóval, epoxi gyantával, vagy egyszerűen csak úgy a kreativitásoddal. Ha feliratkozol a videó alatti linken, amellett, hogy exkluzív anyagokat fogsz kapni, hozzá fogsz jutni egy olyan exkluzív videóhoz is, amiben megmutatom, hogy hogyan tervezhetsz nagyon könnyen, nagyon gyorsan, felirattal ellátott műanyag billentyű sapkákat, hogyan tudod kiexportálni STL fájlba, hogy aztán kinyomtathass nyomtatóval. És tök mindegy, hogy milyen nyomtatóval készíted, lehet ez rezin nyomtató, lehet ez filamentes nyomtató, mindegyikkel megoldható. Hamarosan pedig egy olyan videót is fogok majd közzétenni a feliratkozók számára, amelyben ebben a videóban látott epoxi műgyanta billentyűket is fogsz tudni készíteni, ha végigköveted a videót. Írd meg nekem kommentben, hogy mennyire találtad jó ötletnek ezt az üzleti lehetőséget, bár igazából billentyűzetépítéssel foglalkozom, de gondolok azokra is, akik már túl vannak az első billentyűzetükön, és éppen azon törik a fejüket, hogy hogyan tudnának pénzt csinálni belőle. Úgyhogy kíváncsi vagyok a véleményedre, és szeretném tudni, hogy te például belecsapnál-e, illetve hogy melyik az a típusú billentyűsapka, amit te is szívesen megcsinálnál, esetleg van-e valami sokkal jobb ötleted, írd meg a kommentben, és közzéteszem a következő videómban. És hogyha érdekel mélyebben a téma, és szeretnél még hasonló tartalmakat látni, akkor mindenképpen iratkozz fel a csatornára, és várlak a következő videóban, amit itt fogsz megtalálni. Köszönöm, hogy itt voltál, szia!